arról kell beszélnünk, hogy nyáron volt egy adócsomag, amit ugye az országgyűlés elfogadott, ez a 2016. évi 66-os törvény volt, és ez az adócsomag, ez legalább olyan terjedelemben módosította az adózás rendjéről szóló törvényt, mint amilyen terjedelemben most az őszi adócsomag keretében az országgyűlés tervezi módosítani. Az adócsomag főbb rendelkezéseit szeretném ismertetni. Itt a hatályba lépés főszabály szerint július 1-e volt, de azért is kell beszélnünk ezekről az évközi módosításokról, mert több rendelkezés hatályba lépés az nem július 1-e, hanem mondjuk későbbi augusztus vagy szeptember 1-e, illetőleg vannak olyan rendelkezések is, amelyek 2017-ben lépnek hatályba. És még azért is kell róluk beszélni, mert lesznek olyan rendelkezések, amiket az őszi adócsomag felülír. Nos, akkor el is kezdeném. Természetesen a tavaszi vagy nyári adócsomag ugye, több ponton módosította az adózók minősítésére vonatkozó rendelkezéseket. Az adózók minősítése nem túl régi jogintézmény, nem régen került az ART-be, 2016-tól létezik maga ez az egész jogintézmény, de hát már ugye nyáron több ponton hozzá kellett nyúlni, ezek közül a legfontosabbak. Ugye a megbízható adózókkal kezdeném. A megbízható adózók vonatkozásában a törvény meghatározza részletesen, felsorolja azokat a kritériumokat, amiknek egyébként, hogyha az adózó megfelel, akkor a minősítés során az adóhatóság megbízható adózói kategóriába sorolja be őket. Rögtön az első feltétel korábban az volt, illetőleg tulajdonképpen most is az főszabályként, hogy 3 éve kellett működnie az adózónak ahhoz, hogy egyáltalán, ha a többi feltétel is teljesül, akkor megbízható adózóvá váljon. Ez alól a nyári módosítás egy kivételt hoz be, mégpedig a nyilvánosan működő részvénytársaságok vonatkozásában mondja ki a törvény július 1-től, hogy a nyilvánosan működő részvénytársaság esetén a 3 éves működést az adóhatóság nem vizsgálja, tehát ha az NRT minden egyéb törvényben meghatározott feltételnek megfelel, akkor a 3 éve ugyan nem működik, attól még ő megbízható adózó lehet. És ami nagyon fontos, hogy ennek az adózói körnek 2017. január 1-től az adóhatóság a visszaigényelt általános forgalmi adót 30 napon belül fogja kiutalni.